este. Mi szépen ragyog a hold. A hold. A nap, hisz nincs még éjszaka. Azt mondtam, oly szépen a hold ragyog. De én tudom, a napfényez. Anyám fiára, az meg én vagyok. Hold csillag, s bármit mondok, az legyen. Másképp apád házába nem megyünk. Eredj, most csak vissza a lovat. Dacol, dacol, mindenben csak dacol. Te hagyd rá, amit mond, mert itt gebedünk. Gyerünk tovább, ha már eddig vagyunk. Legyen hát hold. Vagy nap, ha jól esik. S a kedved szotja Mécslánnak nevezned, szavamra eztán az lesz nékem is. Mondottam már a hold. Az hát a hold. Miért hazudsz? Az áldott jó nap ez. Az áldott nap, az Isten áldja meg! De nem a nap! Mihelyt nem mondod annak! S a hold oly változó, miként kedélyed. Aminek éppen hívod mindig, az nyugodj meg, hát ehhez tartom magam. Ezt jól csináltad. Győztél, azt hiszem. Jól van, gyerünk, ahogy golyós üvölt méghozzá, pontosan a cél felé. De mi? Miféle társaság jön itt? Jó reggelt, drága hölgy! Hová, hová? Édes Katám, igaz lelkedre mond, láttál ennél bájosabb kisasszony? Hogy küzd arcán halvánság s rózsapír? Díszíti éjú csillag az eget, mint égi arcán a szempár ragyog. Tündéri lány, még egyszer jó napot! Katám, öleld meg őt szépségéért. Még megőríti ezt az idegent? Ó, armatos, bimbózó zsengeszűz! Hová igyekszem? S merre van hazád? Apád anyád beboldog is lehet. Én állok csak a férfi boldogabb, kihez rendelt szerencse csillagot. Mi az, Katántán, element az esze? Hisz egy aszott, agráncos férfihez. Hogy nevezheted kislánynak őt? Bocsáss meg, rossz szememnek jó öreg. De a napfény úgy elkápráztatott, hogy minden zöldnek látszik itt nekem. Most vettem észre csak, hogy tisztes alkat.